úgy gondoljuk, hogy ez egy teljesen természetes folyamat, hogy rohan mindenki, és csak úgy tudjuk elérni azokat az álmainkat, vágyinkat, hogyha folyton csak rohanunk. De szerintem pont az ellenkezője, ami igaz. Szivárványhavasan felnőtt rozmarinkszál. Nagyon sok kultúrában, ahogy a törökben is, naponta többször megállnak az emberek. És szerintem ez egy tanulandó dolog. Hogyha megállunk kicsit, akár naponta többször, sokkal nagyobb lelkerővel és testi erővel tudunk nekilátni a feladatainknak. Édesapám marokkói származású, anyukám magyar, emiatt szerettem volna a magyar népzene mélyebb megismerése után egy kicsit elsajátítani a keleti népzenét is. Igaz, hogy nem a marokkóival kerültem elsőként kapcsolatba, lehetőségem nyílt kint tanulnom Törökországban, és tulajdonképpen a végső célom még az, hogy a marokkói népzenét is megismerjem. Nagyon-nagyon sok hasonlóság van a magyar és a török népzene között, ami egyértelműen azt üzeni, hogy mi testvérek vagyunk, tehát kint ránk így tekintenek. Én szerintem most jön az az időszak, hogy így a magyarok is egy kicsit befogadóbbak legyenek a keleti kultúrák felé, akár a török népzene felé, akár más kultúra felé.